Mutatok pár példát, hogy egy AI asszisztens miben segíthet a céged működésében. Ügyfélszolgálat, lead minősítés, hideghívások, egyeztetés, ezek általában azok a feladatok, amelyek rengeteg időt emésztenek fel, vagy sokkal nagyobb hatékonysággal is működhetnének a cégeknél. A megoldás nálunk van. Egyedi üzleti logikára tanított mesterséges intelligencia agent, amely pontosan tudja, mit kell tenni. Telefonos AI asszisztensünk felhívja az ügyfeledet, időpontot egyeztet, vagy akár hideghívásokat végez a te nevedben a te céljaidért. Ügyfélszolgálat 24 órában, heti 7 nap, hangban és chatben is. Soha nem fárad, soha nem felejt. Minden fontos információt megad majd az ügyfeleidnek és a csapatodnak is, ezzel maximalizálva a hatékonyságot. Lead minősítő agentünk az ajánlatkérés után azonnal felhívja a megadott számot és intelligens párbeszédet folytat, segít eldönteni, ki a valódi érdeklődő. A vállalaton belül is dolgoznak az agentjeink. Figyelik a meetingeket, automatikusan jegyzetelnek, memót készítenek, és ha kell, egyetlen utasítás alapján feladatokat is létrehoznak határidővel a megfelelő kollégának. Ha speciális terméked vagy szolgáltatásod van, az AI operátor úgy válaszol majd, mintha egy tapasztalt kollégád lenne, tökéletesen kiegészíti a kollégáid munkáját, hiszen a munkaidőn túl is rendelkezésre áll majd. Ez már nem a jövő, ez a jelen. Konzultáljunk és válts szintet velünk. nexenit.hu